Nézzük meg egy klasszikus, majd biztos ismertek, csak megnézem, hogy ilyen na figyelj, mehet? Já, figyelj, van ez az is oldalé. Nézd, de nem diagonál. Várja, egy lapot. Általában így csinálják a bréket. Ilyen. Nem a megszállom. Megmutatom nektek trükkösségát. Meg. Beadod a lábat. Látod? Olyan figyelmet, hogy mutatom. Ugyanaz. Kilépsz. Várjál. Kilépsz, az megvan az alatt, úgy, ahogy felül az oldal. Ki? Mutatom a lábat, mert a kéz az ugyanaz. Figyelj, jön a lába. Előtte. Oda lépsz. Ugrad, kijön a szívből. Átjön. Belépsz. Kicsit mondom, hogy olyan, mintha hátul a feneketről rákvanának, látod? Nézd meg! Belépsz? Mindig nem így lépsz be, hanem nézd meg! Mennyire már, figyelj! Látod? Mennyire szívtak, mintha csak így lépnél be. Tehát nézd meg! A hang úgy ne, a hang fülötlen! Azért nem figyelj a ki. Nézzük csak a fenekünket, toljuk ki. Nézd meg, ott van. Körsön. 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 Nem a fejemmel, most itt nem. Hopp. Hopp. Hopp, egyet csináltad. Hopp, de csípőző mozog. Hopp. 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 Hopp, figyelj, most mikor jön. A feneket. Most ugrás nélkül csináljuk. Látod? Ezzel ugrás nélkül járunk. Na még egyszer, de jó, nem? Sokkal jobb, mint a másik. Na figyelj! Figyelj! Micsoda? Mindjárt jó lesz, figyelj! Tehát én olyanokat tanítok nektek, amit mások nem biztos, hogy megmutatni fognak. Ettől még jobbak legyetek. Olyan forogni nem mutatni máskor. Talán én nem mutatni. Na nézzük! Nem golyoncsuk! Na figyelj! Jár! Nézd! Csinálj csak a csípőt! Nézd meg, dobd meg ezt az oldalát! Úgy képzeld el, mintha itt lenne egy hullahop karika, és a hullahop karikát megfogod, és így húzod a hullahop karikát. Jó? De ha jól csinálod, már is az egy mint ezt, nézd meg! Látod ezt? Én meg! Gyere! Másra! Ugyanazt csinálj! Na! Oké? Csíp! Jó!
akkor jó. Jó? Az, hogy ez a tükörben nehogy elszálljon, mert majd innen kizolja. De szép volt, jó volt. És brutál jól néz ki. Az. Csak az így húzzad tovább, elhúzod eddig, és utána izomból akarsz megfordulni. Igen, a lendület. Jó? Akkor jól fog kinézni meg. Azaz, a végét láttam, jó volt? Csak ne fogjátok vissza a lendületet, hanem hadd, hogy vigyen, hogy kikunkod. Dóri, kesek egy kicsit rákon. Dóri, gyere el a tükör. Jól csinálod, csak gyorsabban. Igen, ahogy jól csinálod, csak gyorsabban. Elférünk bőven, vigyázzunk a tükörre. Norbi! Norbi! Most fordul. Úgy, de nem lesz a lábad, utána ide. Jó volt, próbálj még. Az a jobb föl. Most fordul. Nem, mások csinálj. Még egyszer. Hogy arra. Igen, addig gyakorolják, kössétek össze. Gyere. És megérkeztünk Mikókézzel. De ne értelek. Hogy kell? Elindul. Úgy! Ez! Hogy gyakorol. Megvan? Igen? Na, micsoda? Hát most nem azt csinált, hanem ezt. Mert ez még hosszú lesz. Kíváncsi leszek a 3 edzőre. Mit hoznak össze? Már most összeírom a alaját. Most nézzük meg ezt egyszerre. Ha mai órán meg tudjuk tanulni, akkor ezt bele tudjátok építeni a szóba. Ha majd akarjátok. Na gyertek! Norbi! Mindenki egyszerre. Álljatok elkezdve. Persze majd nem így kell indulni, tehát ezt tálalhatod, majd rakhatsz valamit az elején, és most egyelőre elkezdve. Leforgunk. 1, 2. És 4, és 5, 6. Gyerünk! Gyerünk, még lenne. 6 nézve. Figyelj, az, nem fogom tovább. Figyelj, elejétől nézzük. Jó, mert beszámolható. Tehát ritmusra el tudod nyomni klasszul. Figyelj, ilyeneket rakhatsz majd az elejére, mikor jön. Figyelj, 5, 6, 7, és 1, 2, 3, és... De ne elindultok. Na még egyszer, mert nem egyszerre csinálják. Gyere! Gyere, hogy tanuljuk meg. Legalább a felét tanuljuk meg. Itt vagyunk szerkezve. Jó. 1, 2. Itt elitenyére szoktatok dolgozni, vagy féltenyére?
A féltenyér az azért jó, mert egy végre csuklódat, olyan, mint a kocsiban rugó, meg magasabb vagy, jobban tudod a lábaidat kezelni. Az elején túlra, mert az ujjaidnak túlra érzés, de ha megszokod, múlik, utána tök jó. Ennyiben magasabban tudsz dolgozni, jobban elkernek a lábaid ugye az kezeid alatt. Jó? Mondom, hogy úgy próbálj. Na itt vagyunk, figyelj! Gyere, folytassuk. Jössz? Indul, de nem jössz, gyere. Ez az. Belép. Passzálsz. És buksz. Meg vagyunk eddig? Mutatom tovább, figyelj. Csináld meg. De hogy kell érkezni? Mint pókember. Figyelj, most innen visszakacálunk a jobb lábbal, tehát megtámaszkodsz a jobb kezedet. Ez az. Innen hátra megyünk, csinálunk egy egyszerű, egy gyertyás twist. Hátra jövök. Visszajövök. Sikerül? Az nézd. Figyelj, hogy egyenes legyen a hátra. Minél magasabbra. Gyere! Tehát ugye vissza jössz. Igen, tehát így kell lenni. Jó, de ne arra foglalkozz. Csinálj. Hátra jössz. Figyelj, a jobb kezedet oda teszed a fejed mellé, azért mert olyan lendülettel fogsz jönni, hogy azt fog megvédeni attól, hogy tovább gurulj. A bal kezedet meg leteszed magad mellé, azaz, és nem fogsz tovább gurulni, jössz? Megteszed ide, ezért nem fogsz tovább gurulni. Ezzel megtartod majd a csípődet. Feljössz teljesen magasra, így, és ezt hajlítod, ezt meg be, hajlít be. Így. Úgy lesz jó, hogy a csípődet told ki szépen. Ez az, azt meg hajlíts be. Hajlíts be. Így. És most vissza, gurulsz, majd tartva. Egyenes. Úgy, ugye hajlíts be a lábad. Tehát szépen, bum, mint az Eiffel-torony, és vissza. De ezzel tartod magad, hogy ne gurulj. Ezt meg ide, hogy a csípődet megtartsd a levegőt. Felhozod egyenesen, és ez ideál. És ez jól néz ki. Utána pedig visszagurul. Magasra. Fordozom illetve a Ezt rakod, teljesen feljössz, hajlíts be. Ezt, ha látod. Így, látod? Így. És most visszahúzta. Muszáj felvenni teljesen, nem akkor fogsz szépen ki, és ez nem egyik körben hátra. De ne menj el! Nem értem. Jó, szősznyert, értem. Még magasabbra. Az lesz az. Úgy, csak ne. Mi? Amennyire csak tudod, de teljesen állj meg a tartódon. Na? Igen, még, egyenesíts ki a hádat. Azzal! És úgy jössz. Ez csak egy pillanat. Feljössz, megtartod és jössz. Úgy, ez add a kezed, meg. Figyelj, a jobb kezed az azért kell, hogy ne gurulj tovább. Átugrod, és most is hátra. Igen? Figyelj, melyik kezed hol van. Azaz, a lábaidat figyelj. Ezek dolgozva a többiek gyakorolnak, hogy nem vagy. Úgy, csak ne gurulj tovább. Igen, gyere, elférjük. Ahogy helyben tudjátok egymást. Tudjátok, milyen jól néz ki, mikor két-három csinálják egyszer? Csak tartsd meg! Jó lesz, hogy tartsd meg! A formai szépségre meg figyeljetek, nem bénabb régesek azaz, hanem jobb régesek legyetek. És ezt halljuk le, halljuk érnek, és most van így, és most lejjön. De halljuk be a lábad, rakd rá a térnedre, és van is le.
És most